Most meg lesz a szerzőt, hogy ezzel gondolkodható, hogy megérje. Jani, menjünk a pajkot. Miért találkozták kommentál egy? Vedd a fejedre, hogy védj! Jobb, hogy az enyém, az enyém! Ez egy szar, föl se fog robbanni. És azért a kurva robbálás ilyen. Na, onnan így a tempóban ilyen gombaszállók figyelnek. Mikor fúrjátok bele? Már benne van. Mari, gyere ide, piszkáld meg! Normálisak vagy. Basszeg! Neked csak a mi anyag van. Még egyet! Nem várva, helyemet nem